Üdvözlök ismétel mindenkit! Ismét pirjátok halni a napi livestreamet, mi másokok miatt nem is fog lenni live. Nagyon sokan azt hiszik, az a normális, ha néznek virtuális világot. Ezt a hibát könnyedén el lehet követni. De én azt tudom, hogy le lehet róla szokni. Hogy nehezen fotokról leszokni. Ugye meg is mondom miért. Mert tik, már a házat tudjátok, oktatásban, meg azelőtt is, rá lehetetek szoktatva, hogy folyton virtuális világot nézitek. Ilyen volt a tévé nézés. Látszik a tévé nézés, hogy fölösleges a tévé. Itt okoskodnak, hogy mennyire káros, de nem. Nem csak a gyereknek az agya megy tönkre, hanem a felnőttnek az agya is tönkre megy. Jóval károsabb, mint a heroin, ilyen más szerek is, kokain, vízipipa. Hogy nem annyira károsak ezek a szerek, mint a virtuális világ. Ez így igaz. Tehát van kimutatása, de a folyton 30 év utáni tévénézésnek nincsen. Nem veszi észre az egyén, hogy mennyire megkergült tőle. A folytonos virtuális világ nézegetéstől. Más is például. Kokainozás, az is jó lehet. Akkor van füvezés is, mi van még? Vízipipálásba nem megyünk bele. Hogy ez a sok károsabb, mint nem károsabb. A tévénézés károsabb, mint ezek. És nagyon sokan azt állítsák, hogy ezek károsak. Pont fordítva van. Mert az ördög mindent megtesz, hogy a jó dolgokat. Ez sem annyira jó dolog, de jobb, mint a tévénézés, hogy beítsa, mennyire károsak. De a tévénézés maga az ördög. Mindenki tudja, vannak ilyen vallásos gyülekezetek, vannak ilyen szokások, hogy nem szabad tévét nézni. Mert tudják, hogy ez jóval károsabb, mint a heroinozás, kokainozás, meg ilyen vízipipálások, füvezés, mert ezt észre lehet venni a hatásait. De a tévénézésnek folyton lássátok, nézitek napi szinten, nem fogjátok észrevenni. Nem veszitek észre azt, hogy mennyire megkergődte az agyat tőletek. Mennyire irányítottva vagytok. Hogy ez a tévénézés az ördögnek a műve. Ha megtesszük, hogy ingyen lehessen nézni tévét. És az a baj, hogy megnéztem, újból elkezdtem nézni filmet, két darab filmet. Megnéztem Mortal Kombat 11-et, mert volt értelme is. És azt jelenti, hogy lehet, hogy még pokolba jutok. Lehet mondva szépen, hogy semmilyen filmet, se sorozatot ne nézek. Egyszerűen kezdek visszaszokni az ördögnek a művére. Az ördög olyan láthatatlan, hogy mindent megtesz, hogy a virtuális világban éljetek. De van itt ez a vírus is, hogy terjed, minden, jaj. Hogy nem ér semmit se a maszk, az előző videókban megmondtam, hogy fölösleges a maszk. Ha folyton tévét néztek, minden időben, akkor nyilvánvaló, hogy vírusosak fogtok lenni. Mert mind a kettő az ördögnek a műve. Az ördög találmánya ellen lehet tenni, azzal nem követitek.
De nagy valószínűséggel tudom, hogy gyenge az elmétek, ez miatt követitek az ördögöt. Értsétek meg, hogy már egy része már fölöslegesek vattok, minden már be van. Robotok vannak. Rakják össze. Most kicsi gondolkodással meg lehet alapítani azt a... Hogy egy cég már 20 vagy 30 évben át építi a robotokat, megépítitek, de aztán hova fogtok ti tűnni? Ezzel azért nem gondolkoztatok el, amikor összeraktátok a robotokat. Felmerek fogadni. Erőtetek neki. Ja, összeraktok. De mi lesz veletek? Hát, így jártatok. Ha jobban az ördököt követitek, lehet, hogy nem fogtok sokáig én is se. Mert az ördög nem a heroinozás, a kokainozás, a vízipipálás, lehet még sorolni, hanem a tévénézés, a virtuális világban való élet, kérdezgetések. És az a felháborító, hogy nagyon nem ismeritek föl. Mi ismét, hogy itten ki az ördög, aki... Mert egyszerűen a gondolkodás mellettetek rossz. Tudom aztat, merem állítani, netán valaki nézi, hogy 100-ból vagy 1000-ből ennek a videónak nem érti a lényegét. De minek kell érteni a lényegét? Meg ilyen cél, minden hülyeség, ami van, fölöslegesen. Hát, így szokott lenni. Hogy mind-mind káros. Tévé a virtuális világ károsít. Nem mozognak eleget, egyén más problémát kapnak. Én állom mind-mind ördönnek számít az, ami az ördögtől ered. De nem tudják elképzelni ilyen köznép, vagy ilyen hatalmi szervek is. Ilyen játékok megörökítették. Vannak a valóságban is, vannak. Ha voltak 1700-800-as években, most ti azt hittétek, hogy mai napon eltűntek? Hogy nincsenek meg, semmibe se váltak? Hát, gyenge elme elhiszi ezt az. Milyenek pont itt vattok? Nem értik vassá. Úgyis tudom azt, nem értitek? Meg, ne nézzetek! Tévét, filmeket, sorozatokat. Újabban a virtuális világon van való kérdezgetések. Ha nem tudjátok felfogni azt, hogy mindennek van következménye. Errefelé, aki túl sok tévét néz, nem a pokolba, se nem a mennybe jut, hanem máshova jut. Itt kezdődik a legfontosabb a lehet gondolkodni a hit ide vagy oda, nagyon soknak hitese nincsen. És az a gond. Lettek figyelmeztetve. Tudják, hogy mit kellett volna tenniük magukkal, de nem tették meg. Az is hát, hogy engedet fognak választani. De én nem vagyok annyira kegyelmes, mert arról is volt szó, hogy az ördög se nem kegyelmes hozzátok. Hogy hitelt benneteket, hogy vitális világból kérevezzétek magatokat. Kaptok kevéske pénzt. Elisszátok, elígyjátok, elisztitek. Nagyobb a részt, így szokott történni. És ez nektek normális. Azért, mert így rálettetek, szoktatva. Ez a normális élet. De hol van a normalisság benne? Nem lehet tudni azt a... Köszönöm.